Én Daniella vagyok, és ebben a mai videóban bemutatom a Totlabotás házamat. Nos, itt van a Tlamejon néző. Itt van a nappali, egy nagyon menő tévével. Itt van ugye a fürdőszoba, egy pelentlázó, illetve egy WC. Itt van a... milyen takarítószoba. És itt, hogyha fölmegyünk, attól... Na, csúsz vagy. Felétünk, és itt van a medence, amit még nem tudtam berendezni. Itt van a konyha. Itt van az hűtő, benne a tojás. Itt van a szülői szoba. Itt van a sminkes asztala. És itt van a kislány szobája. És ide neki még nem szereztem be ruhát, de az nem baj. Itt van a nagylány szobája. Itt van a juhászszenténye, neki sincs juhája, illetve itt van a Józs, mert a sminkje. Na, köszönöm szépen, hogy itt voltatok ebben a mai videóban. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok föl. Én Daniella voltam, sziasztok!